Itt kérem, figyeljék meg azt, hogy a kutyusok élénken figyelnek gazdáikra, mely a játékos képzésnek köszönhető. Miért nem? Az, hogy a kutyák Ott van egy csomó természetesen hely. a született ösztöneivel teljesen harmonizáló képzési módszerrel lettek kiképezve. A bemutatón résztvevő kutyák zöme már életkorában került képzés alá, de a felnőtt kutyusokkal is jól látható eredményeket lehetett elérni. Itt szót érdemel az is, hogy a kutyák nem fajtársaikkal vagy a nézőkkel foglalkoznak, hanem a gazdáikra figyelnek. Hát azért foglalkozik a gazdájával. A képzés egyébként alapvetően kutyák zsákmányszerző ösztönére épül. Ez az ösztön a kutya létfenntartásáért felelt, mely során az éhség által hajtott kutya természetes közelségében vadászni indul, majd azonosítja